work it, make it, do it. Makes us harder, better, faster, stronger. That don't kill me, can only make me stronger. I need you to hurry up now, cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, cause I can't get much stronger. Man, I've been waiting all night now, that's how long I've been on ya. Na, sziasztok! Újra itt vagyok, és ez a videó egy bejelentő, illetve egy kérdő videó lenne. Vagyis amiben azt szeretném kérdezni, hogy milyen videókat csináljak még, tutorial, gameplay, meg még milyenek legyenek, milyen videók legyenek, és hogy, vagyis azt szeretném még bejelenteni, hogy lesz egy ilyen kérdez-felelek videó, vagyis ennek a videó leírásában írhattok kérdéseket, és én a következő videóban fogok arra válaszolni. Na hát, tulajdonképpen ennyi lenne ez a videó, nem terveztem hosszúra. Sziasztok!